van egy VECOP és egy GINO pályázati rendszer, ami turisztikai fejlesztésre íródott ki. Ebbe a Magyar Természetjáró Szövetség a konzorcium vezető. 7 pályázatot adtunk be, és nyertünk is meg, és támogatási szerződésünk van már rá. És a 7 pályázatban, ha jól emlékszem, 8 vagy 9 állami erdőgazdasággal a konzorciumban valósítjuk meg ezeket a beruházásokat, hiszen a beruházások nagy része ugye állami erdő területen történik, tehát a pénzt, illetve a fejlesztéseket, azoknak a kivitelezését is az állami erdőgazdaságok végzik. És hát emellett ugye a turistaházak fejlesztésénél van egy elég szoros együttműködésünk, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy elsősorban azokon a területeken, amik a turisztika, vagy a természetjárás, a túrázás szempontjából érdekes, hogy ezek elsősorban hegyvidéki erdős területek, az ott lévő állami erdőgazdaságokat tényleg szinte napi kapcsolatunk van, és közreműködünk, hogy egymást segítjük ezekben a fejlesztésekben. Fel tudnál idézni azt a pillanat, amikor először meghallotta azt, hogy a kormánya a kisvasutakat támogatja, nem is kevés pénzzel, és ezeket szépen felújítja? Mit érzett akkor, mire gondolt? Hát nyilván minden olyan felújításnak örülünk, ami így a természetjárás segíti, még hogyha ez inkább egy ilyen kiegészítő történet is, de az egészen biztos, hogy nem. Tehát az országban nem mindenki 30-40 kilométereket akar egy nap legyalogolni, hanem sokan szeretnek bejutni a természetbe, úgyhogy mondjuk kisvasúttal és a végállomásról tenni egy kisebb kirándulást, majd visszavasutazni. Tehát ez az egész természetjárásnak a lehetőségeit bővíti, tulajdonképpen színesíti a kínálatot, lényegében azt terjeszti ki úgy, hogy tényleg nem csak gyaloglunk, hanem akár még egy-egy ilyen kisvasutat is igénybe vettünk, ami nyilván elsőben a családoknak, meg a gyerekeknek nagyon nagy élmény. Tehát tudom azt, hogy ezek a kisvasutak, azok tényleg nagyon nagy kihasználtsággal mennek. Hogy látja a magyar természetjáró szokásokat? Tehát elmozdult valamit az utóbbi időben, elindult valami olyan kedvező folyamat, amit önök is szeretnének? Hát mindenképpen látjuk a fejlődést. Egyrészt ugye egyre több mérhető adat érkezik hozzánk. Ugye, mi alapvetően 3 dologgal foglalkozunk, és ebből az egyik az infrastruktúra, a másik és a harmadik a civil, azt mondjuk, azt nyilván ez egy alaptevékenységünk, de alapvetően a népszerűsítés ez egy fontos tevékenységünk, ugye kiadjuk a Turista magazint, ennek az olvasottsága a print piaccal ellentétesen évről évre egy olyan 20%-kal nő, tehát egyre több az előfizetőnk, az olvasónk, látjuk a weboldal látogatottságot is, a Facebook követő táborunk az most 100 000 környékét éri. Úgyhogy minden nagyon szépen növekszik, és ugye hát jönnek vissza azok az információk, a prédikálószéknek a több mint 20 000-es látogatottsága, vagy a Budakeszi Vadasparknak a 182 000-es látogatottsága, tehát mind azt mutatja, hogy a természet iránt tényleg van érdeklődés. Magyarországon is nagyon sokan elindulnak, egyre többen, ugye az infrastruktúra is ezt lehetővé teszi. Én azt gondolom, és egy kicsit ez is a vágyam, hogy a következő évnek az lesz a feladata, hogy megismertesse az országban a lehetőségeket. Tehát ugye azt látjuk, hogy nagyon sokan kijárnak a Pilisbe, de a hétvégén a rámszakadék, a holdvilágárok és a deraszurdok az tényleg rogyásig tele van, de csomó olyan helyet, ami pedig tényleg nagyon szép és érdemes felkeresni, arról kevesebbet tudnak az emberek, és oda meg nem jut annyi turista. Tehát egy picit így szeretnénk az érdeklődést szétosztani, hogy országosan mindenfele utazzanak az emberek, és ne csak arra a 3-4 helyre, amit hallottak. És hát ebben látunk nagy szerepet a természetjáró.hu nevű weboldalunknak, ahol pont ezek a túratervezések, a túraajánlások, azoknak a kinyomtatása, mobiltelefonon való alkalmazása, tehát hogy egy kicsit ebbe a mai, hát ezt nem tudjuk figyelmen kívül hagyni, hogy 2018-ban és mindenki mobiltelefonon éri az életét, tehát hogy ezt egy picit így megtámogassuk a mobil applikációk felől, hogy tényleg az emberek informálva legyenek, hogy hol vannak ezek azok a látványelemek, azok az attrakciók, illetve a turistaházak, teszem azt, amiket érdemes tényleg meglátogatni, mert nem csak rám szakadék, amit nagyon szeretek, csak hogy van egy csomó más hely is az országban, amit mindenképpen javaslunk, hogy látogassanak meg.